nevét mondjuk ki, akkor mindig a nevetésünk az eszünkbe. Humor, paródia, humoreszk, de talán valami bölcsességet is tudott ez az ember szerelemről, szeretetről, összetartozásról. Kalindi Frigyes lecke. Megcsókoltalak. Megmutatni, hogyan kell nékem csókot adni. Megfújtál, úgy öleltelek, mutatni, hogy öleltem meg. És sírtam is, ölelve térded, mert tudtam, hittem, hogy megérted bőkönnyeim a könnyükért. Értem, mondsz, a könnyükért. Elloptam mindent. Íme lásd, hogyan lehet szeretni mást, kiért mindent százszor megadnál, ezerszer jobban önmagadnál. Kész vagyok meghalni miattad, hogy élj, hogy meg ne hagyj miattam, hogy hiszem-hiszem mutattad. Ne tétovázz, ne félj, ne félj magad. Csak azt kap ingyen, aki ingyen ad. Mondom, szeretlek. Mondd, szeretsz-e. Mindössze ennyi volt a lecke, mindössze ennyi a titok, de jaj neked, ha nem tudod. Jaj neked, hogyha az egész szabály és példa kárba mész. Jobb lett volna meg sem születni nekünk, mint egymást nem szeretni.